Isten egy szívnek egy kebelt teremte, így egy embernek egy hazát. Semmi sem lehet erős, semmi sem nagy, és következéseiben tiszteletre méltó, ami cél és határ nélkül széllyel folyt, aminek nincs pontja, melybe összevonuljon, honnan elágazzék. Azért kell minden egyes embernek saját hazájáért munkálni. Azért kell szerelme egész erejét hazájára függeszteni. Azért kellett a legszebb, legrendkívülibb tetteknek csak így szerelem kút fejéből származhatni. Egész világért, egész emberiségért halni, azt Isten teheté. Ember meghal háznépeért, ember meghal hazájáért, halandó szív többet meg nem bír. És ez a haza lehet kicsiny, s lehetett még kisebb valaha, de a szerelem nem a tárgy nagyságától veszi kezdetét. Vajon sokkal ragyogóbb vala-e Visegrádnál Aténa, mielőtt Periklész az Akropolis csarnokait emelé? Vajon az árok, melyet által ugorni Rémusznak halált hoza, óriási mű vala-e? Higgyétek el, a régiség becse nem a romok pompájában fekszik. Őseitek parányi fészkeket raktanak, szedjétek össze a romokat, s tegyetek belőle mély alapot jövendő nagyságnak. Apró harcokat vívtanak, csináljátok a békesség műveit temérdekekké. Változékonyságban sínlettek, változzatok ti is, mint a lepe, nemesbnél nemesb alakokra. Emlékeik nem maradtak. Mit tilt, hogy emeljetek nékiek? Mit tilt, hogy tinódiak helyett magatok álljatok elő lángénekekkel? Minden kő régi tettek helyén emelve, minden bokor régi jámbor felett plántálva, minden dal régi hősről énekelve, minden történetvizsgálat régi századoknak szentelve, meg annyi lépcső a jelenkorban magasabbra emelkedhetni. Érzelmeiteknek, gondolataitoknak, tetteiteknek több terjedelmet, tartalmat és célrahatást szerezni. S egész lényetekre bizonyos nemesítő saját bélyeget nyomni, mely nélkül mind az emberek, mind a nemzetek sorában észrevétlen fogtok, mint parányi vízcsepp az óceánban tolongani.